Ma egy kicsikét félre kell tennünk a most futó projekteket, mint a Nintendo DS Lite. Ő hozzá éppen jönnek a kijelzők, most rendeltem 3 darabot. Vissza fogunk rá térni, viszont közben egy kicsikét fontosabb dolgunk van. Elég fontos lenne, hogy őt megcsináljuk, ugyanis olyas valakitől kaptam a megbízást, akivel már hát többször is, és elég régóta dolgozunk együtt. A probléma a laptoppal annyi, hogy felmelegszik, túlmelegszik, akadoznak rajta a játékok. Na most, aki itt van az elejétől kezdve, azt tudja, hogy nagyon hasonlókkal volt dolgunk. Tehát a G500-as, G580-as, tehát fordult már meg pár Lenovo a kezem alatt, úgyhogy megnézzük, milyen a paszta állapota, megnézzük a hővezető pedeket, és egy kicsit kipucoljuk. Most ugye ide kell eljutnunk, és sajnos az egészet szét kell szednünk. Volt azt hiszem olyan kialakítású 580-as, ahol hozzá lehetett férni simán a CPU-GPU hűtőhöz, annak, hogy szétszedjük az egészet. Ő nem az a típus. Úgyhogy gyorsan szét is szedem. Érdekességképpen annyi, hogy miközben itt szétszedem, és nem akarom mutatni az egész folyamatot. Érdekességnek annyi, hogy ez a laptop volt szervizben, nem is olyan régen, vagy hát ki tudja, hogy mikor, de tudom, hogy volt szervizben, és ott elméletileg újra pasztázták. Na most kíváncsi vagyok rá, meg hát ugye a kedves ismerősöm is kíváncsi rá, hogy ez mennyire sikerült, ugyanis hát melegszik. Lehetséges, hogy a ventilátor gatya benne, de én nagyon jól tudom, hogy a másik G580-asban, ami ugye nálam volt, és azt hiszem, hogy ott két nem működővel csináltunk egyet, ami működik. Én abban belepróbáltam egy i7-es processzort, és a laptop kihűtötte. Tehát lehetett rajta úgy gémelni, hogy meg se kottyan neki. Úgyhogy nagyon-nagyon kíváncsi vagyok rá, hogy itt mi lesz a szituáció. Ő pedig nem akar kijönni, persze. Ja, ide kell műanyag. És igen, arról is beszéltünk, hogy lecseréljük SSD-re azt a HDD-t, ami benne van. De először a hűtést kell elintéznünk. Hát, hogy a RAM-ot is majd átcserélem, ugyanis van ugyanolyan időzítésű RAM-om. Ugye itt lehet látni, hogy itt 11-12B4 a Hynix, a Samsung pedig 11-11B2 időzítésű. Ezt orvosoljuk majd, mert hát egy kevés RAM-om lehet, hogy van. Azért így őszintén elég nosztalgikus visszatérni egy ilyen Lenovohoz, főleg úgy, hogy azzal kezdődött a csatorna. Második évadja? Ugyanis ugye az első az a Vinted PC volt, ami hát még mindig nálam van. A hirdetés lekerült, de rájöttem, hogy ezt eladni nem kéne. Majd valami más módot kitalálnunk rá, hogyan találjunk új gazdára, de egyelőre itt van nálam, és használom is ilyen-olyan tesztekre, mint például, hogy kaptam egy kisebb stóc HDD-t tesztelésre, arra tökéletes. Meg ugyanígy teljes méretű HDD-kből is kaptam egy rakást tesztelésre. Ugyanígy készült egy nagy szerver is közben, amit építettem, egy régebbi számítógépünkből itthon. Annyi, hogy pár ezer forintért rendeltem bele egy processzort, vettem 2 darab 3 teres vinyót.
Raktunk rá egy TrueNAS-t, és azóta van egy file serverem itthon, hogyha kell. De ugyanígy építettem Pi-holt is, igazából. Ezek a régebbi gépek, sőt, oké, a Vinted PC kicsit overkill ilyesmire, de az ilyen régebbi gépekből elég erős kis masinákat lehet gyártani. Főleg ilyesmire, ilyen home network cuccokra. Akár. Ugyanis ugye a videógyártás elég helyigényes, és bizony kezdett már kifogyni a tárhely itt-ott. Nem azt mondom, hogy elfogyott, de ja, azért jó érzés leüríteni néha az SSD-t meg a HDD-t, ami a gépben van. Szerintem ő be van szakadva. Ő nem akar kijönni. Ja, szerintem ott a bezel el van törve. Csak szösz jön ki. Jó. Kéne egy pengető. Na most, hogyha ez nem privát laptop lenne, tehát úgy készülne használatra, hanem szintén javításra készülne az illetőnek, akiről szó van, akkor itt most a reklámhelye lenne, ugyanis elmondanám, hogy melyik üzlet az övék, nagyon jó használt cuccokat árulnak, de ez most nem az a meló. Valahogy oda kéne férnem a billentyűzet alá, mert még van alatt a két csavar, csak nem találom a helyet. Úgyhogy szerintem kitoljuk innen óvatosan. Ennyi, ezt megszülöm, aztán folytatjuk. Hát igen, itt a hátulján a billentyűzetnek szokott lenni hővezető pad, és ez itt most nincs. Úgyhogy ez a chip itt eléggé melegszik szerintem kapásból. Úgyhogy ide majd rakunk szépen egy hővezető padet. Ugye erről van itt szó. És ugye a csavar, ami visszatart minket. Igen, és a notórius bekapcsoló gombnak a szalagkábele, amit úgy kellett összetákolnom a másikban, amivel dolgoztam még Isten tudja mikor. A display kábel is egy kicsit ki van csúszva. Tudom mennyire látható. De... Ó, és ott vannak bent meglepetések. De ezt mindjárt közelebbről is, hogyha kikapom a lapot. A display kábelt valahogyan le kéne szednünk innen, anélkül, hogy széttördelném. Ja, szupi. És már csak a tápcsatlakozó maradt. És meg is vagyunk. És mindjárt kiderül, hogy mennyire jó a hűtése. Oké, most trippelek, ugye? Ez hogy sikerült? Na most ezt a felvételt vissza kell néznem, mert ez most már úgy néz ki, mint egy Beyblade. Itt valami nagyon félrement.
Letört az összes fog. Hűha. Jó, hát ezt az előbb észre sem vettem, de a meglepetések, amiket már szétszedés közben láttunk, azok bizony a ventilátornak voltak a kis lapkái. És az összes itt van bent. Nem tudom, mi történhetett. Így most már értem, hogy miért melegedett. Tehát valószínűleg nem a pasztázás volt a baj. Ugyanis ezeknek itt kéne lennie. Oké. Ha ez újra volt pasztázva, akkor én megeszem a kalapomat. Erről ennyit. Valami kis masszatolás van rajta, de ez még a régi cucc. Na, én közben gyorsan kontaktoltam a drága tulajdonossal és az alkatrészes dobozommal. Mit ad Isten, ugye volt egy pár G580-asom, és hát ugye az alkatrészek is megvannak még. Van csere ventilátorom is, amiben még megvannak a kis lapok, úgyhogy ezt átszerkesztjük ennek a helyére. Továbbá van egy teljes csere alaplapom, hogyha le akarjuk váltani a kis miniatűr AMD chipet. Ugye, hát ő egy AMD proci, ami benne van, általában kombinálja a GPU-t és a CPU-t, de egy per egyben van egy olyan alapapom, amiben Intel-es proci van, cserélhető, úgyhogy megbeszéltem vele, hogy először megnézzük, hogy így hogyan muzsikál, mert valószínűleg a hűtés miatt nem akart működni. Hát basszus, akadt rajta a Need for Speed, ne vicceljünk már. Mármint, hogy az Underground. Vagytok annyira idősek, mint én, akkor mindenki tudja, hogy miről beszélek. Szerintem még valahol megvan CD-n a játék. Lényeg, megnézzük újra pasztázva, hogy hogyan teljesít, és ha nem tetszik, akkor cserélünk alaplapot. Úgyhogy ezt gyorsan lepucolom, kicserélem a ventilátort, és nézzünk egy hőmérsékletet rajta. Pedig már lelkiekbe fel voltam készülve, hogy megint kijelzőt cserélünk a DS Lite-ban, ugyanis ő is elszenvedett egy kis balesetet. De ő itt a fortém, úgyhogy ez eléggé hazai pálya ezeket szerelgetni. De nyugi, ma is jött még 2 laptop, meg kaptam mástól is ugyanilyen szervizre, úgyhogy hiába van parkolópályán a kis konzolgyűjtemény, van bőven filmezni való. Hát ugye most majd a videó végére bevágom
ahogy végül a nézőnknek, Macskának elküldtük a még hiányzó részeket az új laptopjához, de erről majd ott bővebben. Őt mindjárt letörölgetjük, és megpasztázzuk. Nem, szerintem így már jó is lesz, főleg, hogy az autofókusz is megtalál. Szupi. Lassan ott tartunk a kis gyülemlő backlogommal, vagy hát most még nem backlog, hogy ki kell mennem egy hét szabadságot, hogy neki tudjak állni videózni. De talán erre nem kell sor kerüljön. Tűnik, hogy egy picikét nagyobb, mint a másik venti, de valamit kitalálunk. Valahogy meg fogjuk oldani. Szóval közben eltelt egy nap, és hát ugye úgy volt, hogy kicserélem a ventilátort, ugyanis van donorunk. Na most az egyetlen probléma az, amint látható, az Intelesben nagyobb a ventilátor. Úgyhogy beszéltem a laptop tulajdonosával, és mondta, hogy ráérünk, tehát hogy keressetek donort, vagy akár mehet az alaplapcsere is, de szeretnék valami más kipróbálni. Ugyanis mi lenne, hogyha megragasztanánk? Elég türelmes vagyok, és elpepeselgetek az ilyesmikkel. Az egyetlen kihívás az, hogy sajnos nem csavarozott maga a háza a ventilátornak, hanem műanyagillesztés. Na most szerintem egyszer szét tudjuk szedni, és utána maximum visszaragasztjuk, de amúgy enélkül is üzemelne. Vissza lehet olvasztani ezeket a kis pöttyöket. Szerintem a gyárilag is úgy csinálják, hogy fókuszálj. Gyárilag is úgy csinálják, hogy rá van olvasztva. Na most én ezt szétszedem. Őt megragasztjuk, és megnézzük, hogy kibírja el. Próbálom úgy csinálni, hogy lehessen is látni. Nem tudom magyarul, hogy hívják. Na mindegy, oda csípő fog, nem tudom. Ezzel szépen rá lehet nyúlni ezekre a műanyag kis valamikre. És annyira kell csak felvágnunk, hogy elengedje. Tehát, amint az látható, ugye az első lejött, és már is elengedte a ház. Úgyhogy ezt még 3-szor megismétlem. Na, ez közben le is jött, úgyhogy szépen le lehet venni. Ha más nem, ugye ezt is majd szépen visszaragasztom a pontoknál. Az első kettőt ugye hát trancsírozni kellett, de a másik kettő magától leugrott, ugye már lehet feszíteni. De ugye ők is sérülnek a folyamat közben, úgyhogy szerintem jók leszünk.
A lényeg az volt, hogy szét tudjam szedni, vagy hozzá kell férnünk. Mágneses a cucc, úgyhogy semmi probléma. Ugye egyből a helyére pattan, csak hiányoznak róla a lapátok. Most megszámoltam, 13 darab van, ebből 10 volt meg, tehát ebből 10 volt meg, viszont tüzetesebben átnézve a laptop belsejét, megvan mind a 13 darab, úgyhogy jöhet a kedvenc rész. Szépen felrakom a kis csipetőre. És nekiállok ragasztani. Ki kell találnom, hogy melyik honnan jött le, de szerintem menni fog. Úgyhogy egy kis türelmet kérek. Nem fogom levideózni a folyamatot, ugyanis szerintem gyanúsan találkozunk. Na jó, talán egyetlen egynek a felragasztását mutatom, amit sikerült megtalálnom. Hát, hogyha nézzük a patternt, akkor ő ide való. Ugye a hosszanti irányú törés, nagy felület itt, ahol ragasztani kell, tökéletesen stimmel. Így ezt gyorsan összedobom, megvárom, még megköt, aztán megnézzük. Szerintem egész jól rajta van. Úgyhogy ezt még egy párszor megcsinálom. Elméletileg a helyére került az összes, gyakorlatilag. Még szépen átkénjük egyszer az összes fogat, hogy biztos ne hagyjunk el semmit az első próbánál. És látok egy-kettőt, ami már kapásból csálé, de szerintem egész jó lesz. Az összes lábat átkentem még egyszer. Úgyhogy elméletileg egész jó lett. Gyakorlatilag kiderül. Na, próbáljuk újra. Egy kicsit kiegyengettem mindent. És teljesen jó. Nem akad, szépen megy. Nagyjából egyenes az összes fog, úgyhogy most már csak ugye a tetejét kéne visszavarázsolnunk, úgyhogy rajta is maradjon. Viszont, mivel még nem vagyok teljesen biztos a dologban, ezért egyelőre csak maszkolragasztót teszek az oldalára, hogy ha szét kéne szednünk újra, akkor ne kelljen megint trancsírozni, úgyhogy ez most csak egy teszt lesz. Aztán most tesztelünk. Na viszont ez a varázslatos pillanathoz levettem még a fejhallgatót is, ugyanis érdekel, hogy mennyire fogja szétbombázni az egészet. Hát remélem, hogy semennyire. Na, hát a ventilátor működik, tolja a levegőt, csak hát elég szép hangja van. De hagyom, hogy kicsikét rendbe szedje magát, és megnézzük, hogy helyreállnak-e a kis lapátok. Aztán, ha nem, akkor ugye egyértelműen kicserélem az egészet.
de egyelőre működik, csak hangos. Ja, és hát mivel nagyon pici proci van benne, ezért retkes lassú. Úgyhogy tesztelek egy kicsit még. Szóval, round 2 megcsináltam teljesen, minden egyes lábat, vagy kis lapátot kiegyengettem, úgyhogy elméletileg újra működik a hűtés úgy, ahogy kéne. Most gyakorlatilag stressztesztelünk, úgyhogy meglátjuk, hogy valójában mennyire sikerült. Mert ha így most jó, akkor marad az eredeti felállás, és nem kell semmit sem cserélni, maximum egy SSD megy vele. Be akarnék lépni a BIOS-ba, de nem tetszik neki, úgyhogy inkább csak bekapcsolunk. Vagy bebútol, esélyem sincs. És elindult a hűtő. Mutatom közelebbről. Tehát szépen megy, és semmi hangja nincs. Úgyhogy azt hiszem, hogy mission complete. Stressz tesztelünk, és összerakom a laptopot. Úgyhogy látszik, hogy megérte ez a türelemjáték, és mégiscsak visszaadhatom mi hamarabb a laptopot a kedves haveromnak. Úgyhogy őt most így hagyom. Aztán nem tudom, még egy-két zárójelet, amikor már megint csak egy pár órával, vagy akár egy nappal később vagyunk. Na, közben a stresszteszt sikeres volt, meg a hangom is. Szóval, közben a stresszteszt sikeres volt, meg se nyikkan a laptop, nagyon szépen megy benne a hűtés. Úgyhogy még egyszer utoljára szétszedjük, és hát véglegesítjük ezt a ventilátor megoldást. Így most már nem merem ragasztani rendesen. Úgyhogy ezt még gyorsan szétkapom, és megnézzük, hogy mi újság. Talán úgy lesz a legegyszerűbb, hogyha itt bent hagyom közben a helyén, és szépen pontokban megragasztjuk. Nem akarom olvasztani, mert így is kevés az anyag rajta, úgyhogy végül ragasztani fogunk. És nem pillanatragasztóval, hanem szerelési ragasztó, vagy javító ragasztó. Úgyhogy megadjuk a módját, hogy normálisan a helyére kerüljön. Úgy nagyjából jó is lesz, ezt megvárjuk, amíg szépen megszárad, és összerakjuk a laptopot. Na, így már jónak kéne lennie, de biztosra megyünk, úgyhogy egy PC-két leragasztom az oldalait. Biztos, amit tuti. Csak hogy tuti egyben maradjon szépen. Amit még ugye mondtam, az a RAM volt, hogy kicseréljük olyan modulokra, amiknek stimmel az időzítése. Na most azt hiszem, hogy mindkettőből van. Megnézzük. Na, Samsungból találtam is olyat, ami stimmel. Úgyhogy kipróbáljuk ezzel a setuppal. Sajnál SK Hynix-ból, vagy hát Hynix Core, most ez éppen melyik nevet használják, ebből csak 4 gigás meg 8 gigás modulom van, úgyhogy maradunk így, őt pedig elrakjuk.
Aztán, hogy megkíméljelek titeket az unalmas résztől, én őt most összerakom, és megnézzük, hogy teljesen összerakva hogyan muzsikálunk. Pillanat. Ugye egy valami, amit említettem, mikor még szedtük szét, hogy innen hiányzik hővezető lap, úgyhogy ide teszek egyet. Szerintem 1 millis elég lesz, annyira nem kell túl nagy, és amint a helyén van minden, nem akarom, hogy kinyomja a billentyűzetet hátulról. Úgyhogy ezt szépen méretre vágom, ide rakunk egy lapkát, és megyünk tovább. És így szerintem jó is lesz. El is készült végre a laptop. Teljesen összeraktam, és használatra kész. Gyorsan még áttörölgettem egyszer, hogy még szépen is nézzen ki. És most jöhet még egy utolsó stresszteszt. Úgyhogy igazából, mivel ugye szétszedve már én stresszteszteltem, ez már tényleg csak minőségmenedzsment lesz, hogy biztosan ne adjam úgy oda, hogy túl melegszik, de eddig nagyon jó bírta. Most az, hogy összeraktam, annyi minimális kihívás volt, hogy itt az USB port a rögzítésénél belül a házban, hát ő vele együtt be volt szakadva az USB port, úgyhogy őt valaki kellett műtenem, és utána magának a portnak a tartó oszlopot, hát műanyag standoff, mind a két kis pöcköt vissza kellett szépen hát ragasztanom, meg hajlítgatnom, de ennyi volt az összkihívás az összeszerelés közben. Alapvetően tökéletesen jól működik a laptop, úgyhogy vele kész vagyunk. Ami azt hittem, hogy csak egy szimpla tisztítás, pasztázás lesz, hát kiderült, hogy ennél egy kicsikét több volt a probléma. Ugye darabokban volt a hűtőventilátor, és össze kellett legózni. Megcsináltuk, kész, működik, és továbbá is lehet vele Need for Speed-ezni. Most pedig, ahogy mondtam is a videó közben, amivel még készültem, ugye megmutatom, hogy mit is küldtünk még el pluszba a kedves nézőnek, Macskának, és nézzétek meg a folyamatot. Köszönöm, hogy ma is velem voltatok, és találkozunk a következőben. Sziasztok! Most ugye volt szó arról, és volt egy teljes epizód arról, hogy csináltunk egy laptopot egy nézőnek. Itt még tartoztam annyival, miután találkoztunk személyesen, és itt most kiemelném, hogy erről nem készült videó, se kép, direkt. Nem szeretnénk senkit ledoxolni, és azért ez egy olyan pillanat volt, remélem csak számomra, hogy fontos. Tehát én ezt nem szerettem volna ezzel elrontani, hogy ebből spotlightot csinálunk tulajdonképpen. Viszont, amivel még tartoztam, ugyanis ezt megbeszéltük a kedves nézővel, Macska néven fut itt a csatornán, hogy én neki még szeretnék adni egy billentyűzetegér kombót és egy deskmetet. Na most ezek nekem közben megérkeztek, alzáról rendeltem őket, nem titok, úgyhogy most szépen becsomagoljuk, és ez lesz az a folyamat, amit úgy gondoltam, hogy mutatható, anélkül, hogy bárkit is ledoxolnék, vagy bárkit is kellemetlen helyzetbe hoznék. Remélem, hogy jó hasznát veszed, és hamarosan veled lesz a csomag. Úgyhogy csomagoljuk is be. Viszont még miért becsomagolnám, a billentyűzetegér kombót én ajánlottam, ugyanis már 2 ilyen szettem volt, sok évig használtam őket, a billentyűzetet a mai napig használom, nagyon jók, kényelmes és nagyon strapabíró. Az egérpad pedig, hát remélem jó lesz a méret, rohadt nagy. Remélem nem log majd le az asztalról, de ezen bizony lesz elég mozgástér. Letisztult, sötétebb szín. Azt hiszem, hogy van rajta kék mintázat, most ez nem tudom mennyire látszik.
Mondjuk, hogyha kapcsolnék lámpát, akkor talán jobb is lenne. Használt egészséggel. Úgyhogy tényleg csomagoljuk be. Szépen megpróbálom lerögzíteni, hogy ezért utazás közben ne nagyon mocorogjon. És íme a végső csomagolás. Szépen mindenhol lefedve, biztonságosan. Úgyhogy szépen fogjuk is, és én ugyan már előkészítettem, és előre ugye feladtam a csomagot Foxposton keresztül, vagy csak be kell dobni az automatába, és valószínűleg ha még időben feladjuk, ugyanis most van 11:30, szerintem holnapra oda is ér. Úgyhogy vigyük el.